Hello mindenkinek, én Slowpoke Hun vagyok, és köszöntök mindenkit a Pokémon Glazed versionben, ahogy látjátok. Hát, ez az első videóm, és hát szeretném egy romhackkel elkezdeni, amit látjátok Pokémon. Üdvözöllek a Tunod régióban, azt mondja ez a csávó, ez amúgy a helyi Pokémon professzor a Tunod régióban. És hát ő elmondja így az alapokat, hogy mit kell tudni a Pokémonról, megkérdezi, hogy fiú vagyok vagy lány, nevemet megkérdezi, aztán kezdődhet a kaland igazából. Hát ebben a részben nem fog túl sok mindent csinálni, mert ez még ilyen szövegelés a nagy része. Hát én fiú vagyok, ami azt illeti, és hát legyen a nevem legyen a nevem Pokehanger, vagy Pokémon, vagy Poke, nem tudom. Shit. Csodába. Hát ez most nem tudok, erre nagyon kommentálni semmi. Tehát erre nincs kommentárom. Ami azt illeti, és ez egy Turtwig úgy, amit kiküldött. És a kezdő Pokémonom amúgy szerintem, hát őszintén szólva Chimchar lesz. Mit csinálsz itt ezen a helyen? Senkire sem számítottam. Visszaviszlek. Mindegy, tudja a fasz, hogy mindig beszélt. Jó, most elmondja, hogy itt laksz, minden, lent vannak a szüleid, és még mindig itt laksz. Tudom, hogy ez most nem volt vicces, meg semmi, de akkor is. Nem tudok mit mondani lányi zavaromban, mert most csak úgy elkezdtem random ezt a videót. Ó, viszont valamit elfelejtettem. A PC-ben ugye lehet Pokémonokat tárolni, mivel nekem még nincs egy se. Ezért a Pokémon nyaim doboza az még nincs meg. Most viszont ki fognak jönni a szüleim, és mondják, hogy elmennek a Csokotownba bevásárolni. Ezt eddig értem, nagyon jól. Hát most azt mondja, hogy mennék el a laboratóriumba, és ott a helyi Pokémon professzortól kérjem el a kezdő Pokémonomat. Vagy hát nem kérjem el, mert igazából odaadja, ha kérem, ha nem. Szóval bemegyek, és itt van az öreg. Azt mondja, hogy tegnap kaptam meg a tréner, vagy az edző engedélyemet, és hogy most válaszok egy Pokémont. Azt mondja, hogy ez a legjobb barátom, örökre, meg minden. Hát én szerintem választom Chimchart. Chimchart választom, igen. És Maki. Nem adok neki becenevet szerintem, mert fölösleges. Amúgy szerintem az első rész az erről fog csak szólni, hogy tehát hogy a kezdő Pokémonot megkapom, és az első harcomat megvívom a Bonus Pikachu-ellen, aki megtámadta a szüleimet. Nem tudom, hogy ez igazából miért fontos, vagy hát azt igazából értem, hogy miért fontos, csak azt nem értem, hogy miért szőtték bele ezt a Pikachu-t. Jó, most az öreg fog nekem valamit adni, ha jól emlékszek. Nem adott csak nekem. És igazából hát sok emberrel fogok beszélni, mert tudom, hogy néhányuk Pokémon fog adni. Azt hiszem, hogy a következő városban már lesz is egy, aki
aki be fog beszélni és fogadni egy dittót. Nem, akkor lefizük tanulásba. 3-as szintű Pikachu. Nem túl erős, de hát sajnos ezzel kell beérni első harcon. Chimchar megint megkarmolta a Pikachut. Én ezt annyira utálom, azt gonosz Pikachut, mert igazából ez később 15-ös szintű lesz, mikor legközelebb harcolunk vele. És hát, ahogy terveztem, én ezen, tehát nem fogok Nuzlocke-ot csinálni még semmelyik sorozatomból. Jó, még tudom, hogy ez első. És hát nagyon nehéz a kezdet, mindenkinek nehéz. És tudom, hogy ez az első. Ez amúgy fogadni nekem, én rá nincs 20. Igen, köszönöm. És hát lesznek Nuzlocke sorozataim is. Pokémon Ruby, Sapphire, ilyesmi. Ezekből lesznek a Nuzlocke-ok, de nem tudom igazából, hogy Nuzlocke legyen, vagy Vedlocke. De mindegy, hát nem ez a lényeg még. 10-50. Hát körülbelül. És igazából hát nem tudom, hogy én most fejezem be ezt a részt itt, vagy még egy picit játszok, nem tudom, hát szerintem ez lett volna az első rész. Ezeket minden nap fogok egy részt feltölteni, és hát remélem élveztétek a videót, nyomjatok egy lájkot, ha igen, és iratkozzatok fel, hogyha szeretitek a Pokémon videókat, vagy élveznétek, hogyha én még csinálnék. És hát köszönöm a figyelmeteket, én Slowpoke voltam, és sziasztok!